Mi itt vagyunk, már körbe jöttünk. Megint fizetni kell, hogy ki tudjunk menni. De hogy is. Fognának, hagyják meg egy képet. Lehet itt menni? Hogy ez is olyan remek ötlet volt, mint a könyöklő kard, ugye? Hát az az orrész nem azért van ott, hogy harkályként a fát kopogtassuk vele, hanem azért, hogy a szemből érkező kardvágásokat, kardcsapásokat egyszerűen elvezeti oldalt. De láthatjuk, hogy nem tud a fegyver frontálisan becsapódni, hanem lepattol róla. Így, hát lehet, hogy mókás volt ez az orrész, de annál hasznosabb. Rengetegféle fajta sisak létezett. A lovagra volt bízva, hogy miért készített magát. Nos hát, védve van harcosunk teste a kardok ellen. Kellett hát egy olyan fegyver, amivel lehet támadni a páncélba öltözött ellenfelet, és ekkor jönnek a képbe az úgynevezett sújtófegyverek. Ezek a párdok, buzogányok, láncos buzogányok és kisebb-nagyobb testvérei. Alakjuk, formájuk, méretük az rengetegféle és fajta volt, de a feladata mindnek ugyanaz. Hatásosan lehet vele támadni a
páncélba öltözött ellen. Ugyanis olyan az eszköz felépítése, ilyen apró hegyeken, éleken, és hát kisebb-nagyobb tüskéken adja le a becsapódáskor a teljes erejét. És ezeken a nagyon pici felületeken ezt a viszonyatos energiát már egy páncél sem képes elviselni, egyszerűen beszakad. Egyetlen eszközzel lehet védekezni ellenük, hát vagy el lehet szaladni. De az nagy szégyen volt, úgyhogy nem futkostak a lovagok. Hát ezek az eszközök a pajzsok. Kezdetben fából, később már fényből is készültek. És kérdezhetjük, hogy jó, akkor ez miért nem szakad be? Hát azért, mert lényegesen vastagabb, nehezebb anyagból készülnek, mint a páncélok. És mikor becsapódik egy fegyver, soha nem egy ilyen álló, statikus helyzetben találja el, hanem ugye mozgásban, hiszen védekezik a lovag. És ez a mozgás, ez el tudja vezetni a becsapódás energiájának jelentőségét. Hát hallhatjuk, hogy milyen erővel érkezik meg a fegyver. Higgyék el nekem, hogy a hallás károsodás mellett sokkal súlyosabb károsodást okoznak ezek a fegyverek. Tessék! Hát íme a bizonyíték. Ez lett belőle. Nagyon fontos azonban, hogy lovag ellen csak és kizárólag eme két csoportba tartozó fegyvereket használtak és használhatnak. Ugyanis szigorúan tiltotta a harci illem és a harci etike, az íjak, számszeríjak használatát, egyszerűen alattomos fegyvernek tartották őket. Ezek ugye nem a közelharcot szolgálták, hanem távolra ható fegyverek voltak, és olyan szigorúan vették ezt a tiltást. Kiderült, hogy egy másik lovag ellen ilyen eszközt lehet használni, hát bizony nagyon súlyos büntetést vontak. Magának a lovagkornak, és ezzel együtt a lovagoknak is a végét a távolra ható fegyverek hozták meg, ezen belül pedig a lőfegyverek. Amikor az első puskák, ágyúk megszülettek, a lovagok sorsa megpecsételődött. Ugye a harcmodoruk alapja, a test elleni küzdelem, az kezdett háttérbe szorulni, hiszen lőfegyverrel bárkit távolról is le lehetett teríteni. Így hát nem egyik napról a másikra ugyan, egy hosszabb időszak alatt, de a lovagok eltűntek a harcteren. Aha, két kézzel, mint a nő. Tessék. Te csípős a nyelved!
És Messzeföldről jövítek ide hozzá? Hát nálunk is van egy régen panamka. Nyírkei vára alól elkezdtétek? Hallák már róla. És hát mennyi időbe telik nektek azok Temesföldre? Hát nem most nálunk tartunk. Így kell mászni. És mennyi idő alatt járátok le? Hát 2-3 óra. Nemesföld, akkor nagyon gyors lovait ott levélnek. Ez eszméletlen teljesítmény. Mennyénesből hozzatátok őket nemes vendégünk. Hát igen. Lába megoldt a baba. Mi menj közé?
nem voltunk még a nyereményben. Gönci barack kiállítás. És ott lefele mi van? Ott se voltunk még a pincébe, menjünk már le. Honnan jöttünk? Nem. Akkor honnan? Mit tudom én? Hogy onnan jöttünk? Hát innen jöttünk ide. Nem. Ott még van egy pince, ott még lenézünk. Itt jöttünk be. Ott még menjél le. Akkor van szó. Menjél hát. Jó van ma. Mi van lefele, nézzed már. Erre is van valami. Na. De hol van már? Minek? Ezek mit jönnek? Szobrot. Na most le lehet. Valamikor Ez a tömlöz. Menjél be. Kikötlek. szégyen doboz. Ide kerünk én, hogy kerüljünk. Menjél. Ugye már ebben gyakorlat vagyok. Köszönöm szépen egyébként a felajánlását. Ki, hogy olvasnál, és ha van egy jósú. És el kell kérni. Nem, többször meg nem mondál, hogy Sasse ore. először menjék. Más nem. Jó van. Utána megyünk hazafele. Oh. Jó?